Szabadidővel is foglalkozunk. Elsőként hát egy olyan sportágat mutatunk be, egy olyan sportágnak az országos bajnokságát, amit szerintem Máté egészen biztos nem próbált ki, és nem is fog kipróbálni. Mire gondolsz? A légtornára. Egy kis légtorna jöhet? Lehet, bármilyen mennyiségben. Mi csak nézzük, önök is nézzék, a légtorna országos bajnokságot rendezték Székesfehérváron. Én minden esetben a cirkuszban azt vártam, amikor a légtornász jött. A légtornászat talán nagyon nem kell körülírni, mindenkinek a fejében elég nyilvános a kép, hogy ez egy cirkuszi terület. A cirkusznak is az egyik legnehezebb válfaja, hiszen amikor a levegőbe felkerül egy artista művész, és ott mutat be olyan produkciókat, az mindig egy csoda, az mindig egy nagyon nehéz dolog, és azonnal elkezd az ember tenyere izzadni. De az biztos, hogy egy nagyon látványos dolog, és amikor belegondolsz abba, hogy úristen, milyen lehet ott fönt, milyen lehet erre helyet cserélni, hát abban a pillanatban az ember gyomra összeszorul. Én szeretnék inkább művészetként tekinteni rá, mint sportként, de sajnos, vagy hát nem sajnos, a sporton keresztül vezet az út a művészethez. Ha nincs meg az erőnlét, akkor lehet művészkedni, nem lesz jó, erőtlen lesz. Nyilván valamennyi alapizomzat kell ahhoz, hogy az ember felhúzza magát a szeren, az azért fontos. Utána úgyis hozzáfejlődik az ember szervezete, de ezért fontos, hogy legyen egy alapizomzat. A másik meg az, hogy fontos, hogy az ember hajlékony legyen. Ez egy nagyon népszerű sport, mert nagyon szép izmokat, nagyon nagy kitartás kell hozzá. Tehát, hogy egy szép sport, művészet és sport, és ez az én eszmém. Nagyon szeretnék egy szót erre így elterjeszteni, függönytánc, mert hogy valóban tényleg táncról van szó, és a táncban itt is az egyensúly a legfontosabb, és azt a legnehezebb megtalálni, hogy mikor van az, hogy nem erőből, hanem technikából, egyensúlyból tud már dolgozni az ember. Ennek a legnehezebb része a saját testünk megismerése, mert a kezünk 4-5 kg, a fejünk szintén 5, és ezek mind számítanak, amikor bármerre mozdulsz, és nagyon gyakran az a legnehezebb, hogy saját maga ellen dolgozik az ember, és nem is veszi észre. Van művészi torna, amiben a művészet is ugyanannyira lényeges szerepet játszik, ugyanúgy, mint ezeknél a légtornász bajnokságoknál. Azt gondolom, hogy nem feltétlenül kell az, hogy csak arra menjünk rá, hogy minél több trükköt csináljunk, vagy hogy minél művésziesebb. Az egészből kell egy gyönyörű halmazt alkotni, ami elnyeri a közönség tetszését elsősorban, nem kevésbé a zsűriét is.